mission. Jaj, egy anime. De ez milyen komoly, mint a Demon Slayer, megcsinálták. Five Nights at Freddy's-be. Amúgy adnék egy ilyet, ha csinálnának. Jó egyébként a japán szinkron ehhez. Kicsit furi amúgy, de jó. 奴らは水中に潜って私を引っ張ったり蛇を池の中に投げたり蛇のようなものを投げたり怒っていた。奴らは大きなカゴにあらゆる蛇を集めて解決できないと思う。 Foxy, hogy ki van pattintva az öreg? 私はそれを何と呼ぶべきかと思った。慣れなければならないと思う。ここの Mi a tökön, miért nem csináltak rendesen egy ilyet? Most így Ultimate Custom egy ingyenes játékban egy ilyen. Milyen komoly amúgy. Manga. 私にはキャラクター界の余地がなく、隠れ家という名は少し物を追加するためにできることのほんの一部だ。だから私は一緒になった怒りの道場。それは私にはとても恐ろしく聞こえる。しかし私は何を知っている。私は手に浮かぶのが Ez a folytatjuk, gondolom, lehet, hogy majd még be fog dobni egy ilyet. Mi a tök? DD repel. Emlékszem, egyszer kaptam egy ilyet. Wow, srácok, ez elég komoly volt. Minden esetre köszönöm a figyelmet, ha tetszett, akkor lájkoljatok, és iratkozzatok fel, írjatok meg kommentben milyen volt. Találkozunk legközelebb egy hasonló videóban, vagy még nem tudom milyen lesz pontosan, de köszönöm, hogy itt voltatok, és szép napot, sziasztok!